Dicsértessék a Jézus Krisztus! Szeretettel köszöntelek benneteket, és mindannyian várjuk Jézus, hogy eljön hozzánk, és szeretnék mosolygós arcokat látni, nem pedig lógó orrakat, hiszen ha valaki örömmel jön hozzánk, és örömet hoz a szívünkben, azt nem így kéne várni, hanem úgy, hogy valami kitárni a szívünket, mert tudjuk, hogy jót akar. Akkor is, ha tudjuk magunkról, hogy vagy megérne melyik menjem, de ő biztos, hogy teljes 100%-os szeretetét hozza hozzánk, ide Nagykörűbe is. Nincs bekarikázva a térképen az a falu, hogy a Nagykörűk Jézust nem szereti. Ti pedig annak a bizonyítéka vagytok, hogy most eljöttetek erre a műsorra, ez az imádságos éneklés együtt létre, hogy valahogy próbáljuk kifejezni, hogy mi pedig várjuk őt. Viszont szeretjük. Ő szeret, jó kapni, de hát igen. Ezek a csodálatos éneket, mint el tudnak hangzani, ugye rátanak bennünket valamit hangolni. Minden egyes dalnak megszületése lélekből jött valahogy innen belülről, és oda is akar elindulni, hogy az belül mozgasson meg bennünket. Nem látszik ez, nem kell vadászni itt milyen különleges élményeket, működik ez magától, ha odafigyelünk a dalokra, annak a szövegére, ugye, hiszen Krisztus az, aki eljön hozzánk. Tehát várni kell őt, ezt akartam mondani, még advent van, de már most megelőgezzük ezt a Krisztusi eljövetelt a mai műsorról, várjuk őt. Jézus azt tanította, hogy az élőhit lámpásával siessünk eléje. Ilyen mindenkinek van. Mire gondolok? Hite. Ha nem tudta el, vagy nem zárta be, vagy mit tudom én, nincs berozsásodva, akkor szedjük már elő, hogy a szívünkben, lelkünkben valóban itt van a szeretet, és várjuk őt, hogy ő eljövetele meg a mi várakozásunk úgy találkozzon. Hát ez csodál. A szeretet mindig igaz. Jó az SMS is, jó a telefon is, de amikor személyesen, az az igazi. És valóban ugye itt, ahol az Isten házában vagyunk, ez a mai műsor is segítsen bennünket ezt átélni. Ugye, ne csak hangulatba jöjjünk, hanem tényleg egy kicsit már a szívünket melegítse föl, világítsa meg, és valóban keressük el a hitnek a lámpáját, hogy jelezzük, hogy Uram, én is itt vagyok. Ezt mindenki személyesen intézze el, és ahogy halljuk a dalokat, azt majd magától fog működni. Úgyhogy be is fejezem, és akkor hagyhankozzék el a műsor. Tisztelt egybegyűltek, kedves vendégeink! Szeretettel köszöntök mindenkit adventi koncertünkön, melyet a Petrovai György Katolikus Általános Iskola énekkaros tanulói és énekelni szerető szülők, felnőttek, pedagógusok adnak elő számunkra. Külön köszönet illeti Nagyné Barát Ágnest, aki betanította a dalokat, valamint Fejes János atyát, aki közreműködik a mai előadásban. Az ő odaadó munkájuk nélkül nem jöhetett volna létre ez a szép esemény. Az advent időszaka a várakozás, a reménység ideje. Ahogy az adventi koszorún sorra gyúlnak meg a gyertyák, úgy növekszik szívünkben a vágyakozás az igaz szeretet iránt. Szépen besötétedett, és este lett. A dalok bemutatása előtt engedjék meg, hogy egy mesével zárjam köszöntőmet, és kívánjak mindenkinek áldott ünnepeket. A mesém címe a Hófalvi gyertyák konferenciája. Egyszer volt, hol nem volt egyszer egy kis falu, Hófalu, ahol minden karácsonykor összegyűltek a gyertyák egy nagy konferenciára. Ezen a konferencián minden gyertya elmondta, hogy mi a feladata az ünnepen. Az első gyertya büszkén jelentette ki: én vagyok a béke. De sajnos manapság egyre kevesebb van belőlem a világban. Senki nem akar meggyújtani. A második gyertya így szólt: én vagyok a hit. De sajnos manapság feleslegesnek tartanak. Az emberek nem akarnak tudni Istenről,
ezért nincs értelme, hogy éljek. A harmadik gyertya szomorúan mondta, én vagyok a szeretet. Nincs már erőm tovább égni. Az emberek félretolnak, mert fontosabbnak tartják önmagukat másoknál. Végül megszólalt a negyedik gyertya. Ne féljetek, amíg nekem van egy kis lábom. Én vagyok a remény. Az én fényemre újra meg tudjuk gyújtani a többi gyertyát. Egy gyerek szeme felcsillant. Fogta a remény gyertyáját, és lángjával meggyújtotta a többi gyertyát. Ez a történet gyönyörűen bemutatja, hogy a legsötétebb időkben is, amikor úgy tűnik, hogy a béke, a hit, a szeretet elveszett, a reménynek az apró lángja képes fellobbantani ezeket az értékeket. Ne felejtsük el, hogy mindannyian hordozzuk magunkban a kis reménylángot. A karácsony kiváló alkalom arra, hogy újra meggyújtsuk ezeket a mesében szereplő gyertyákat a szívünkben és a közösségünkben. Arra buzdítom a koncertünk résztvevőit, önöket vendégek, hogy legyenek a remény hordozói, és segítsenek másoknak is megtalálni a hitet, a szeretetet és a békét ebben az ünnepi időszakban. Köszönöm a figyelmüket, és kívánok mindenkinek felemelő koncertélményt és áldott békés karácsonyt. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, jöjjenek a dalok. A dalokat mindig valamilyen csokor szerint fogom elmondani. Az első dalcsokor a népénekekből áll. Ezek a népénekek úgy születtek, hogy régen ugye nagyon szokás volt az, hogy a családok egymást meglátogatták, és nagyon tartották ezeket a hagyományos ünnepeket. Ilyen volt a szent családjárás, vagy a betlehemezés. Ezek a dalok ezekhez az alkalmakhoz születtek. De ugyanakkor kifejez egy óriási örömöt, amit a kis Jézus megszületése irányított az akkori emberek, és ezt a hangszerek kísérték. Az egyik dalban például az van, hogy verjed, citerál. Most a dalok citera kísérettel fognak megszólalni. A kíséretek felvételről Vindeizen Éva biztosította nekünk, aki az Ádám Zeneiskola nagykönyvi tanszakának és a tanára. Fogadják szeretettel! La la la
dicsőítésére, majd a Noel című dal, a Noel szó, majd még kereszném, a jelentése születésnap, Krisztus születésnapja, és a befejezésül ismét egy glória következik, egy olyan glória, amit nagyon sokan feldolgoztak Henrytől kezdve. Most egy fontos változatot fogunk elérni. Gloria.
Jézus születéséből nem lehet tenni Máriát, Szűz Máriát, Jézus édesanyját. 2 dalszakot Máriáról, Ave Maria. Az egyik egy gitáros ének, szólót énekel majd Olcsai, a másik pedig Búnó Ave Mariája, ami tulajdonképpen a Üdvözlégy Mária szöveget kezdenes. Amen.
dalokat író, mai zeneszerző, aki ebben a dalában valahogy arra késztetlen minket. Gondoljuk el, mi lenne, ha Jézus ma születne, mit tennénk? És azon is el kell gondolkodni, mit jelent számunkra a jelszó. Tehát érdemes figyelni szólni.
spirituális nem mások, mint az Észak-Amerikában élő, bebújtolt afrikai rabszolgáknak a dalai, akik mélyvallásosak lettek, és ebből a hitükről adnak számot ezekben a dalokban, és ha figyeljük, akkor benne van az az afrikai ősi templomból. Lesz egy dal, amit fenenyekről és dobogról előadni. 3 dalnak a címe, Amazing Grace, vagyis Csodálatos Kegyelem. Ez az első. A második, Mondd el a hegyek ormán, majd pedig Isten fia gyermekét közénk jött. Thank you.
Isten fia, gyermek és közénk jön, Isten fia, gyermek és közénk jön, Isten fia, gyermek és közénk jön. Ez hirdeti Betlehem, a szél a várnal és jászol az ágy, de általa nyertünk, őt majd a világ, hogy szegényen fekszik a fólya között, de pásztorok bölcsek már tisztelik őt. Isten fia, gyermek és közénk jön, Isten fia, gyermek és közénk jön, Isten fia, gyermek és közénk jön. Ez hirdeti Betlehem. A magasban angyalok énekelnek, a földön a békesség a felelem. Hát jöjjetek újjong, a kicsik nagyok, és dicsérjük együtt a szabadítót. Isten fia, gyermek és közénk jön, Isten fia, gyermek és közénk jön, Isten fia, gyermek és közénk jön. Ez hirdeti Betlehem. Isten fia, értünk a földre jön, emeljének közénk kölcsösön, hogy testet többre győzzön a bűn fölött. Ez hirdeti Betlehem. Ez hirdeti Betlehem, az ősi város, Betlehem. Ez hirdeti Betlehem. Most ugye a karácsonyan a könyvzenét is megihleti, egy kicsit lazább, könnyebb dallamok következnek. Az első dalunk a Carol of the Bells, vagyis a harangok csengését utánzó, nagyon sok reklámcímmel is meghallgató dallam. A kedvencünk, azért ezt elmondhatom most, a gyerekeknek ez a kedvence. Az eredetét tekintve is utána néztem, érdekes volt számomra, hogy egy ukrán zeneszerző írta 1914-ben. Aztán átterjedt angol nyelvterületre, és a 30-as években született ez a harangok hangját megidéző szöveg, amely azt mondja, hogy arra hív bennünket a harangok, hogy közeledik karácsony, és várjuk Jézus eljövetelét. Ezt követően egy olyan dal következik a gyertyalánk, amelyet elhújt szeretteinkre fogunk gondolni. Egy karácsony éjjel jöjj már című dal, majd pedig a UB40 együttesnek a dalára írt szöveg, dallamszám. Csendül az ég, angyali hang, ünnepi szó, égi harang, megszületett Jézus az Úr, minden világ térde vonul, senki a hír, angyali hang, ott hanyatott mennyei hang, hírnöke most bárki lehet, kisgyerekek, nagygyerekek,
éneket örömmel, és a glória. Gloria
Dicsértessék a Jézus Krisztus! Nehéz szavakat találni egy ilyen gyönyörű műsor után, még akkor is, hogyha ez egy adventi időben történik. És az advent az köztudomásúan a befelé fordulás, a lecsendesedés, az ünnepvárásnak az időszaka. Nekünk azonban így az adventílusán egy hálaadás és egy köszönetmondás. Hálaadás, hogy így átnézem, nagyon sokan összegyűjtők itt, akik tavaly is itt voltak. És ez nagyon jó érzéssel tölt el bennünket, legalábbis engemet. És a köszönet pedig, mindig, mikor köszönetről van szó, kinek mondunk köszönetet? Hát először is a Jóistennek mondunk köszönetet, hogy elküldte a fiát ide a földre közénk, hiszen ha Jézus nem lett volna, akkor most karácsony sem lenne, és akkor koncert sem lenne. Hát először is neki tartozunk köszönettel. Aztán próbáltam sorrendbe szedni, hogy kinek tartozunk még. Hát köszönettel tartozunk mindenkinek, aki eljött. Van, aki a szomszédból, van, aki a falu végéről, van, aki a Dunántúlról, van, aki Szolnokról. Nagyon örülünk, hogy itt vagytok és eljöttetek közénk. És köszönetet szeretnénk mondani mindazoknak, akik ebben a munkában részt vettek. Külön szeretném megköszönni Ágikának ezt a csodálatos karnagyi és szervező munkáját. Szeretném megköszönni Mariannak a segítségét. És Noéminek, akinek a csodálatos meleg szavai nélkül nem elképzelhető ez a karácsonyi koncert. Utoljára, de nem utolsó sorban szeretném János atyának megköszönni, aki nem csak lelkipásztor ennek a közösségnek, hanem még dalszövegírással és komponálással is segíti az együttesnek a munkáját, és tartja jó szokásnak. Aztán próbáltuk összeszámolni már itt, hogy ez hanyadik karácsonyi koncertünk, de nem tudtuk, majd utána meg kell néznünk pontosan, hogy mikor és hanyadik. Egy viszont biztos, hogy ezt már tekinthetjük hagyománynak. A hagyományról mindig az jut eszembe, hogy egy vallásos zsidó barátommal beszélgettünk, és megkérdeztem tőle, hogy lehet az, hogy 7-800 évig éltetek elnyomás alatt rabságba. És mégis megmaradtatok. A mai napig itt vagytok. Kicsit gondolkodott, és azt mondta, hogy hát tudod, ennek egyáltalán egy oka van. A hagyományainkhoz foggal, körömmel ragaszkodtunk. És én úgy gondolom, ezt a gondolatot szeretném továbbadni, ha mi is foggal, körömmel ragaszkodunk a hagyományainkhoz, akkor valami csodálatos hosszan el tudjuk nyújtani ezt az időt, amit a Jóisten még nekünk száll, hogy az valóban egy éltető hagyománnyá váljon, mert egy ilyen program az embernek a lelkét is felvidítja, az életerejét megnöveli, és egyáltalán abból a sok egyénből egy közösség kovácsolódik össze. Még egyszer szeretném megköszönni nektek, és legyen a Jóisten erőt, egészséget és kitartást a következőben is, hogy ez a hagyomány valóban hagyomány legyen. Köszönöm szépen! Már beszéltem eleget, de két dolgot hadd mondjak már mégis. Tudom, hogy még egy éneket majd el fognak énekelni. Egyik az, hogy a
A harmadik adventi vasárnap az most szombaton, tehát holnap délután lesz a vasárnapi szentmise, mert indul holnap reggel Szolnokról a Három Királyok útja, a gyaloglás, zarándoklás. Akkor megérkeznek, mint a Betlehembe érkeznének, megérkeznek ide, és akkor tényleg találkozhatnak Jézussal, hiszen 2:30 lesz majd holnap, vasárnapi szentmise, ebből az apropóból, ebből a kifejezésből. Tehát vasárnap így nem lesz szentmise, mert érvényes természetesen a szombat 2:30 szentmise. Egyik ez. Másik pedig, hát ha van hitetek, akkor szeretném, hogyha valóban itt lennétek a szentmisén is valóságos, nem csak ábrándozó karácsonyotok lenne, hogy találkozik konkrétan Jézussal. Lehet bólogatni, vigyorogni, mindent lehet csinálni, de azt elkerülni, hogy a személyes találkozás, a személyes Krisztussal ott, ahol van, ne szégyezkedjük el a vasárnapot, illetve főleg a karácsony. Nem beszél arról, hogy szeretnék nektek és meglepetés, már 20 éves kapcsolatom van velük, és most ráhajtottam, azt mondtam magamban, elmondom mindjárt, miről van szó, osztrákokkal, és ők mindig hoztak nekem az előző helyemről, tehát van a 20 éve ismerem őket, Szentföldről repülővel érkezett a Betlehem Milán. Betlehembe benyitották és elhozták a repülővel. Ők Bécsbe ezt átvették, egymásnak átadták, beültek kocsiba és eljöttek oda Borsodvárosra. Most én beszéltem velük, fölvettem velük kapcsolatot, és megpróbálok majd érte én is elmenni, hogy ide is elhozok egyet, és ha jöttök a vasárnapi, azaz, hogy a karácsonyi misét valamelyikére, bízom benne, akkor valószínűleg tartom, ha minden jó sikerül, hogyha hoztak magatokra egy méztest, akkor ti magatokra is az családi otthonatokban el tudnátok vinni a karácsonyi lángot Betlehemből, ami hát kicsit megmelegíthetné a szívünket. Úgyhogy ezt kívánom, de hát tudjátok, hogy papbácsi vagyok, illetve hát nem kell azt mondani, de mégis a házigazdától egyrészt hálás szívvel megköszönjük valóban ezt a csodálatos munkát, tudom mennyi van mögötte, illetve sejtem, és hát mondjuk már egy mi atyánkot is, jó Istennek is megköszönjük azt, hogy együtt lehetünk, meg akkor tényleg hát majd a karácsonyi napokban mindenki tényleg Jézus örömében tudja majd eltönteni. Ezt kívánom nektek mindannyiótoknak, és akkor ezt zárjuk ezt a részét egy mi atyánkból, és akkor még valami énekel fog hangzani, úgy tudom, ugye? Jó? Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szakadíts meg a gonosztól. Atya, mi mondunk, amen, ők még folyt, akkor fogjuk.